Ahogy a program elején említettem, most egy előadásra fog sor kerülni, amely egy kicsit mélyebben is rávilágít az ősi indiai filozófiának az alapjaira, amely a védák ősi köteteiben vannak leírva. A mai előadónk, ahogy említettem, Srila Devamrita Maharaja lesz, akit szeretnék megkérni majd, hogy fáradjon fel a színpadra. És szeretném megmutatni azt a könyvet, amelyet Maharaj nemrégiben írt. Ez a Searching for Vedic India, kutatás a védikus India után címet viseli, ahogy látják, elég vaskos kötet, nagyon sokféle témát és tudományágat érint. Voltaképpen a modern tudománynak a fogalmaival, megközelítésével írja le, vizsgálja az ősi indiai irodalom tudását. Arra kértük Maharajot, aki, ahogy említettem, egy nemzetközileg elismert avató lelkitanítómester, hogy a könyvének az egyik fejezetéről beszéljen ma, amely a karma törvényéről és a természet rendjéről szól. Kérem, hogy fogadják Maharajot egy nagy tapsal. Emotional scene for me to see so many of you here tonight. I first came to Hungary in 1978. 1978-ban jártam először Magyarországon. When I was 28, do programs at people's houses and apartments. Programokat tartottunk emberek otthonában és lakásaiban. The last time I was in Hungary was before this visit was 1985. Mikor ezelőtt utoljára Magyarországon jártam, az 1985-ben volt. I was speaking at a house in Zagreb. És egy szegedi házban beszéltem. I was saying the same things I'm going to tell you now. És ugyanazokat a dolgokat mondtam el, amelyeket most is el fogok önöknek mondani. While I was speaking, I looked out the front window and saw 6 police cars coming. És akkor, amikor kinéztem magam előtt az ablakon, akkor azt láttam, hogy 6 rendőrautó közeledik. And they stopped, and the police started coming into the house. És megálltak, és a rendőrség kezdett bejönni a házba. So there was only one thing for me to do. I went to the back window and jumped out. És egy dolgot tudtam csak csinálni, oda mentem a hátsó ablakhoz, és kiugrottam rajta. And some of my Hungarian friends put me laying flat in the back of a car, and they drove me away. És a magyar barátaim azok mondták, hogy feküdjek le a kocsinak a hátsó ülésén, és akkor elhajtottak velem. So that was the last time I was in Hungary until 3 days ago. Ez volt az utolsó alkalom, hogy egészen 3 nappal ezelőtt utoljára Magyarországon jártam. Things are a little different now. Dolgok egy kicsit megváltoztak azóta. I don't have to search around for any windows to escape. És már nem kell itt kutatnom, hogy hol vannak az ablakok, ahol elmenekülhetek. So I see many things have changed, but I also see that some things have not changed. Látom, hogy nagyon sok minden megváltozott, de azt is látom, hogy vannak olyan dolgok, amik meg nem változtak meg. I see that there is hope for economic prosperity. Látom, hogy van remény a gazdasági kibontakozásra. And I see there is some religious sentiment here and there. És azt is látom, hogy itt-ott van némi vallásos érzelem. But I don't see any dedication to spiritual knowledge. De nem látom, hogy lenne elkötelezettség a lelki tudás iránt. And that worries me. És ez aggaszt engem. Because this country has such potential for grasping what is the real responsibility of the human form of life. Mert ebben az országban olyan sok lehetőség van arra, hogy az emberek azok fölfogják, hogy az emberi létnek mi az igazi felelőssége. In other words, the people are not yet free. Más szóval az emberek még nem szabadok. Economic development and religious sentiment does not free you. A gazdasági fejlődés és a vallási érzelmek azok még nem szabadítanak föl bennünket. If we truly want to be free and independent, we must understand the law of karma. Hogyha valóban szabadok és függetlenek akarunk lenni, akkor meg kell értenünk a karma törvényeit. Every action has a reaction.
not only in this life, but our previous births also. Minden tettnek van egy visszahatás, és nem csak ebben az életben, de előző születéseinkben is így volt. That means that this life is a product of what we did in the last life. Ez azt jelenti, hogy ez az élet az annak a terméke, amit korábbi életeinkben elkövettünk. And our next life is the product of what we do in this life. A következő életünk pedig annak a terméke lesz, amit ebben az életben követünk el. In Sanskrit, this is called samsara, the cycle of repeated birth and death. Szanszkritul ezt úgy hívják, hogy samsara, azaz ismétlődő születés és halálnak a körforgása. Please try to visualize this wheel of time. Próbáljátok meg elképzelni ezt az időnek ezt a kerekét. You're born, you grow, you get old, you die. Megszülettek, növekedtek, idősek lesztek, és aztán meghaltok. Only to repeat the same changes in another life. Csak azért, hogy aztán újra megismételjétek ugyanezeket a változásokat egy másik életben. Now you don't have to take birth again as a human being. És nem szükséges, hogy emberi lényként szülessetek újjá. According to your consciousness at the time of death, you'll get another body. A tudatállapototoknak megfelelően, ami a halál pillanatában van, az szerint kaptok majd egy új testet. Krishna explains in the Bhagavad Gita that according to your level of consciousness, at the time you give up this body, that will determine what your next body will be. Krishna elmagyarázza a Bhagavad Gitában, hogy amikor az ember elhagyja a testét, akkor az akkori tudatállapota fogja meghatározni azt, hogy milyen testbe kerül azután. What this process of Krishna consciousness is attempting to teach people is what are our real human rights. Krishna tudatnak ez a folyamata pedig azt próbálja megtanítani az embereknek, hogy mik a valódi emberi jogaink. You may be concerned with political rights or economic rights. Lehet, hogy bennünket a politikai jogok érdekelnek, vagy a gazdasági jogaink. But the real human rights concern your responsibility to become free from the cycle of repeated birth and death. A valódi emberi jogok azonban azzal foglalkoznak, hogy az ember felelős azért, hogy kikerüljön ebből az ismétlődő születés és halálnak a körforgásából. And when you really have culture, then people have the maximum chance to develop spiritual freedom. És hogyha valahol valódi kultúra van, akkor az embereknek megvan a lehetőségük arra, hogy igazi lelki szabadságot alakítsanak ki. Spiritual freedom begins with understanding I'm not this body. A lelki szabadság ott kezdődik, hogy megértjük, hogy mi nem ez a test vagyunk. Actually, we are pure spirit soul, but we are covered by the physical body and the mental body. Valójában tiszta lelki lények vagyunk, de beborít bennünket ez a durva anyagi test és a mentális test. We mistakenly identify with these material coverings and we try to satisfy ourselves with them. És tévesen azonosítjuk magunkat ezekkel az anyagi fedőrétegekkel, és akkor megpróbáljuk ezeket kielégíteni. So the ancient Vedic knowledge of India teaches us that as long as we identify with our material coverings, we'll never be truly happy. És a védák ősi tudománya az azt tanítja meg nekünk, hogy amíg ezekkel az anyagi fedőrétegekkel azonosítjuk magunkat, addig nem lehetünk boldogok. So it is this lack of genuine spiritual knowledge in Hungary that concerns me now. És ami engem foglalkoztat jelenleg az az, hogy ez a valódi lelki tudás, ez hiányzik Magyarországon. Previously, we had to teach this knowledge in secret. Korábban ezt a tudást titokban kellett átadnunk. Now the chance is there for everyone to hear about it openly. De most itt a lehetőség arra, hogy erről mindenki nyíltan hallhasson. And it's true that there is a great receptivity for this knowledge now. És igaz, hogy nagy befogadó készség van ez iránt a tudás iránt most. In so many cities and towns of Hungary, there are persons who are taking this Krishna conscious transcendental knowledge very seriously. Magyarország nagyon sok nagyvárosában, kisvárosában sok olyan ember van, akik ezt a Krishna tudatnak a tudományát komolyan veszik. But it's not enough. There are so many other people who are suffering unnecessarily because of not understanding the knowledge that they should understand. De ez még mindig nem elég, mert olyan sok ember szenved amiatt, hogy nem értik meg azt a tudást, amit meg kellene érteniük. It is a fact that everyone wants to be happy. No one can deny that.
Tény, hogy mindenki boldog szeretne lenni, ezt senki se tagadhatja. No one wants distress, although distress is always coming. Senki sem akarja a szomorúságot, ha bár a szomorúság az mindig eljön. We have this desire for happiness without interruption because actually we're spiritual entities. Van ez a vágyunk az örök megszakítatlan boldogságra, mert valójában mi lelki élőlények vagyunk. How else can you explain that we have this thirst for unending happiness even though our bodies and this world are ruled by time? Másképpen hogyan magyarázhatnánk ezt a szomorúságot, ezt a vágyat a végeérhetetlen boldogság után, holott a testünk az állandóan lerombolódik az idő hatására. Anytime that something is under the influence of time, then you have a problem. Hogyha valami az időnek a befolyása alatt áll, akkor mindig ott van valamilyen probléma. Because time spoils all our attempts for happiness. Mert az idő az mindig meghiúsítja az összes boldogságra tett kísérletünket. So real culture, real civilization teaches us how to be free from the grip of time. Az igazi civilizáció, az igazi kultúra arra tanít meg bennünket, hogy hogyan szabaduljunk meg az idő szorításából. Materialistic life is like an infection. Az anyagi élet az olyan, mint egy fertőzés. You feel so many unnecessary desires when you have this infected condition of life. Amikor az ember ezt a fertőzött élet állapotban van, vagy létállapotban van, akkor annyiféle szükségtelen anyagi vágyat támad. And then in our madness, we think that these infected desires are natural. És akkor őrületünkben azt gondoljuk, hogy ezek a fertőzött vágyak, ezek természetesek. Oh, everyone's doing like this. Mindenki ugyanezt csinálja. Everyone wants these things. Mindenki ezeket a dolgokat akarja. It must be the way life is. Akkor biztos, hogy az élet az ilyen. And parents hand this illusion down to their children. És a szülők azok átadják ezt az illúziót a gyerekeiknek. This is the real inheritance that the parents give. Ez az igazi örökség, amit a szülők átadnak. You are the body. Try to satisfy your senses. Te ez a test vagy, próbáld kielégíteni az érzékeidet. Try to get more bodily pleasure than we got in our life. Próbálj meg még több testi élvezetet szerezni, mint amit mi tudtunk szerezni az életünkben. Then we'll be proud of you. És akkor büszkék leszünk rá. And if you get some reputation, if you get some fame, that's even better. És hogyha hírnevet szerzel magadnak, híres leszel, akkor még sokkal jobb. Of course, this illusion is not simply the problem of Hungary. Persze ez az illúzió, ez nem csak Magyarországnak a problémája. I've been on every continent of the world except Antarctica, and I see the same disease. Az Antarktiszon kívül a világ összes földrészén jártam, és ugyanezt a betegséget tapasztaltam mindenütt. As long as we are determined to act without genuine knowledge of the self, then our efforts must become frustrated. Amíg nem határozzuk el, hogy a valódi tudás birtokában cselekszünk, addig az összes kísérletünk kudarcot fog vallani. Each human being has the responsibility to understand, what am I? Am I matter or am I spirit? Az összes emberi lénynek ott van az a felelőssége, hogy meg kell, hogy értse, hogy vajon anyag vagyok, vagy lélek vagyok. Unless we understand what we are, how can we act with intelligence? Ha nem értjük meg, hogy kik vagyunk, akkor hogyan tudunk intelligensen cselekedni? But how many of you have been to a school where the teacher says, before you can go any further in life, before you can advance in education, you must know who you are? Hányszor hallottuk ezt már az iskolában, hogy a tanár azt mondta nekünk, hogy mielőtt előre tudnál jutni az életbe, vagy mielőtt valami helyzetet elérsz az életbe, először meg kell tudnod, hogy ki vagy te. Of course, many people, when I ask them this question, who are you? They just say, who am I? I'm me. Sokszor, amikor föltettem embereknek ezt a kérdést, hogy ki vagy te, akkor visszakérdez, hogy ki vagyok én? Hát én vagyok. That doesn't answer the question. De ez nem válaszolja meg a kérdést. Or if I say, where did you come from? What do they say? Vagy hogyha megkérdezem, hogy honnan jöttetek, akkor mit válaszolnak? I came from my mother and father. Ugye anyámtól és az anyámtól származom. That doesn't answer the question. Ez szintén nem válaszolja meg a kérdést. The whole world is caught in this kind of ignorance. Az egész világ az ennek a tudatlanságnak a hálójában van. I have an aunt, and she is the number 2 person in the New York City school system. Van egy nagynéném, aki a New York iskolarendszernek a második számú embere. She's responsible for 2 million students.
2 millió diákért felelős. So I asked her one day, where do you come from? És akkor egy nap megkérdeztem tőle, hogy te honnan származol? And she gave me the answer. I come from my mother and father. És akkor ezt a választ adta nekem, hogy anyámtól és apámtól származol. So if the educators think like this, you can understand what the students think. Hogyha az oktatók így gondolkoznak, akkor megérthetjük, hogy a diákok is így gondolkoznak. I left New York City several decades ago. Now I'm a citizen of New Zealand, Mert több évtizede elköltöztem New Yorkból, most már Új-Zélandban lakom, known as one of the natural paradises of the world. amit úgy ismernek, hogy ez a világnak az egyik természetes paradicsoma. Such a beautiful looking country. Olyan gyönyörű ország, Pure air, pure water. tiszta levegő, tiszta víz. The population is half of Hungary's size. A népesség az fele Magyarország lakosságának, And there's natural beauty everywhere. és mindenütt természeti szépségek vannak. But New Zealand has the highest teenage suicide rate in the world. De Új-Zélandban a legmagasabb a tínédzserek közötti öngyilkosságnak az aránya. It's so quiet, it's so beautiful that the teenagers feel there's nowhere to hide from themselves. Ez olyan gyönyörű, olyan természetes, hogy a 10 évesek egyszerűen úgy érzik, hogy nincs módjuk arra, hogy elrejtőzzenek saját maguk elől. They don't know who they are. They can't become absorbed in big city illusions, so they're just left with themselves. Nem tudják, hogy kicsodák, nem tudnak elmerülni ebbe a nagyvárosi illúzióba, és akkor egyszerűen csak ott maradnak saját maguknak. And the horror of not knowing what is the meaning of life drives them to suicide. És annak a borzalma, hogy nem tudják, hogy mi az életnek az értelme, az öngyilkosságra készteti őket. I know one 15-year-old girl in New Zealand, Ismerek egy 15 éves lányt Új-Zélandon, and she started asking her teachers in high school these kind of questions. és akkor elkezdte feltenni a tanárainak az iskolában ezeket a fajta kérdéseket. Who am I? Why am I here? Ki vagyok én? Miért vagyok itt? What is the real self? Ki az igazi én? Why am I in this world? Miért vagyok ebben a világban? And you know what her teachers told her? És tudjátok, hogy a tanárai mit mondtak neki? You're asking questions like this because you're a teenager. Azért teszel föl ilyen kérdéseket, mert 10 éves vagy. When you become mature, when you become an adult, you'll understand. You don't ask questions like this. Amikor majd érett leszel, amikor felnőtt leszel, akkor majd megérted, hogy ilyen kérdéseket nem kérdezünk. So all over the world, we find this dense darkness of ignorance. A világon mindenütt ezt a tudatlanság, ezt a sűrű sötétségét találjuk. Because people lack a genuine understanding of their identity, they are forced to commit so many foolish activities. Mert az emberek azok nincsenek tudatában a valódi önazonosságuknak, és ezért rá vannak kényszerítve, hogy annyi ostoba tettet elkövessenek. They think, well, let me do what makes my senses feel good. That should be the best thing. Hadd csináljam azt, amitől az érzékeim jól érzik magukat, és biztos, hogy ez lesz a legjobb dolog. I need money and I need some good entertainment. Szükségem van pénzre, szükségem van jó szórakozásra. That's all I want from life. Csak ennyit akarok az élettől. And if, while satisfying my senses, I can do some little good for somebody else, oh, that's okay too. És hogyha miközben kielégítem az érzékeimet, tudok tenni valami jót mások érdekében, és akkor az szintén nagyon jó. And you expect that there'll be world peace with this kind of mentality? És azt várjátok, hogy ezzel a mentalitással a világbéke az fönnmaradhat? There cannot be social peace or world peace until people have the knowledge so that they can have a peaceful self. Nem lehet addig világbéke, vagy nem lehet addig társadalmi béke, amíg az emberek nem értik meg az igazi valójukat. Sometimes I give classes to university audiences about how to cope with stress. Néha tartok előadást egyetemi diákoknak arról, hogy hogyan birkózzunk meg a stresszel. It used to be that only business persons were stressed out. Régebben az volt a szokás, hogy csak az üzletemberek voltak ilyen túlterheltek a stressz miatt. Now university students are also stressed out. De most már az egyetemi diákok is, vagy az egyetemisták is ilyen stresszesek. Everyone is worried. What will be my place in the new economy? Will I have a good job? Mindenki aggódik, hogy mi lesz a helyem majd az új gazdaságban, lesz-e vajon munkám. So how do I explain coping with stress? És akkor hogyan magyarázom el, hogy kell megbirkózni a stresszel? I explain that you can deal with stress on 3 levels. És akkor elmagyarázom neki, hogy a stresszel 3 szinten lehet foglalkozni.
the superficial level, the intermediate level, and the deepest level. Felszínes szinten, közepes szinten és a legmélyebb szinten. The superficial level means, oh, I should live out in the country, or I should do deep breathing exercises. Felszínes szint azt jelenti, hogy az ember azt gondolja, hogy vidékre kellene költöznöm, vagy ilyen légzőgyakorlatokat kellene végeznem. I should have some time for just sitting quietly. Időt kell szakítanom arra, hogy csak nyugodtan üldögéljek. I should listen to some soft relaxation music. Hallgatnom kell ilyen lágy, relaxáló zenét. I should work less hours. Kevesebb időt kellene dolgoznom. That's the superficial way to try to cope with stress. Ez a felszínes módja annak, hogy próbálj megbirkózni a stresszel. I'm not going to waste your time telling you to do those things. Nem vesztegettem azzal az időmet, hogy azt tanácsoljam, hogy ezeket a dolgokat csináljátok. And then we can go to the intermediate level for dealing with stress. És akkor áttérhetünk a középszintre, amin meg lehet birkózni a stresszel. In the ancient Vedic knowledge of India, there is the history of a 5-year-old transcendentalist. India ősi védikus tudásában van egy történet egy 5 éves transzcendentalistáról. Transcendentalist means someone who knows how to live free from the laws of nature. Transzcendentalista azt jelenti, aki tudja, hogy hogyan élhet a természet törvényeitől szabadon. The laws of nature are forcing us to take birth and die. The laws of nature are forcing the limitations of time upon us. A természet törvényei kényszerítenek bennünket arra, hogy megszülessünk és aztán meghalljunk, és a természet törvényei kényszerítik ránk az időnek az erejét is. But this 5-year-old boy named Prahlad knew how to rise above the laws of nature and connect to the supreme spiritual source, Krishna. De ez az 5 éves transzcendentalista Prahlad, ő tudta, hogy hogyan emelkedjen fölül a természet törvényein, és hogyan kapcsolja össze magát a legfelsőbb lénnyel, az Istenség legfelsőbb személyiségével, Krishnával. But this 5-year-old boy had a big problem. De ennek az 5 éves kisfiúnak volt egy nagy problémája, This is described in the ancient Vedic knowledge. amelyet ez az ősi védikus tudás leír. His father was a king 10 times as ferocious as Stalin. Az apja egy király volt, aki 10-szer olyan vérengző volt, mint Sztálin. And his father was determined that the boy would follow in his footsteps. És az apa az eltökélte, hogy a fiúnak az ő nyomdokait kell követnie. So one day, the father took the son on his lap, as fathers are prone to do when they're feeling affectionate. És egy nap az apa az ölébe vette a kisfiát, ahogy az apák hajlamosak ezt tenni szeretetből. And he hugged his son, Megölelte a kisfiát, rubbing his head. megsimogatta a fejét. Said, "My dear boy, please tell me what you think the best thing is that you're studying in school." És akkor mondta neki, hogy drága fiam, meséld el nekem, hogy mi az a dolog, amit szerinted a legjobb, amit az iskolában tanultál. Obviously, the father didn't expect to hear anything very profound from a 5-year-old boy. Az apa természetesen nem számított arra, hogy bármiféle mélységes dolgot hall majd egy 5 éves kisfiútól. But what his son said shocked him. De amit a fia mondott, az megdöbbentette. His son replied, "My dear father, oh best of the demons." A fia így válaszolt neki, hogy kedves apám, ó, démonok legjobbika. His father didn't mind being called that. His father was proud of his demoniac terror. Az apja az nem bánta, hogy így nevezte a fia, mert büszke volt a démonikus borzalmas tetteire. It's not that such people don't exist. Nem arról van szó, hogy ilyen emberek többé már nem léteznek. As long as the materialistic mentality pervades the world, you'll find that everyone has a little bit of this terroristic attitude in them. Olyan arányban, ahogy ez az anyagi életfelfogás átadja a világot, olyan mértékben találunk embereket, akik ugyanilyen terrorba tartják a többieket. For example, recently the knowledge has come out that one of Saddam Hussein's hobbies is to wear a cowboy hat and then watch movies of the people he's tortured. Például nemrégiben pattant ki ez a hír, hogy Saddam Husseinnek van egy olyan szokása, hogy cowboy kalapban ül a tévé előtt, és akkor olyan filmeket néz, amik olyan emberekről szólnak, akiket ő kínozott meg. So this 5-year-old boy, his father was 10 times as bad. És ennek az 5 éves kisfiúnak az apja 10-szer ilyen rossz volt. So he didn't mind when his son said, "Oh, best of the demons."
Úgyhogy ő nem is bánta, amikor a fiú úgy nevezte őt, hogy ó, démonok He legjobb. got a kind of pride from it. Yes, that's me. Hanem inkább büszke volt, hogy igen, rólam van szó. You're understanding very nicely, my dear boy. Nagyon jól megértetted a dolgokat, kedves fiam. But then what does his son say? De akkor mit mondott neki a fia? Let me tell you the best thing I've learned in school. Hadd mondjam el neked a legjobb dolgot, amit az iskolában tanultam. I have learned that anyone with a material body must always be in anxiety. Azt tanultam, hogy mindenki, akinek anyagi teste van, az biztos, hogy aggódik valami miatt. Anyone who identifies with the body as the self must always be severely stressed out. Mindenki, aki azonosítja magát ezzel a testi énnel, az biztos, hogy valamilyen stressz nehezedik rá. Because their intelligence is infected by an illusion. Mert az intelligenciájukat megfertőzte egy illúzió. That illusion is, I am this body of matter and I can please myself by enjoying matter. És ez az illúzió az, hogy én azonos vagyok ezzel az anyagi testtel, és én tudom élvezni ezt az anyagot. There can be no real freedom until we deal with this disease. És addig nem lehet szó igazi szabadságról, amíg nem tudunk bánni ezzel a betegséggel. So then the 5-year-old boy gave his father some advice. És akkor ez az 5 éves kisfiú, ez tanácsot adott az apjának. This boy named Prahlad said, Father, I think you ought to immediately stop all your materialistic activities and begin the process of Krishna consciousness bhakti yoga. És akkor ez a Prahlad nevű fiú azt mondta az apjának, hogy apám, hagyd abba az összes materialista tetteidet, és kezd el a Krishna tudatnak a folyamatát, a bhakti jogának a folyamatát. His father was shocked. Apja az teljesen ledöbbent. He immediately demanded to know, who has taught my son this nonsense? És akkor azonnal megkérdezte, hogy ki tanította ezt az ostobaságot a fiamnak. He called for the boy's teachers. Behívatta a fiú tanárait. I've sent my boy to you for education. Elküldtem hozzátok a fiamat, hogy tanítsátok. I had confidence that you would train him up to be a proper materialist. Bíztam abban, hogy majd felnevelitek, hogy megfelelő materialista váljon belőle. Now my boy is speaking this crazy spiritual knowledge. És a fiam most ezt az őrült lelki tudást tanítja nekem. The teachers, they said, we're doing our job. We never said such things to your son. A tanárok meg védekeztek, hogy hát mi csak tettük a dolgunkat, soha nem mondtuk ilyesmit a fiadnak. So the father was very shrewd. És akkor az apa az nagyon ravasz volt. I understand what's happened. Értem, hogy mi történt. Some teachers of this ancient Krishna conscious knowledge have snuck into the school and have poisoned my boy with this information. Hogy biztos, hogy ennek a Krishna tudatos tudásnak valamelyik tanítója beúvakodott az iskolába, és megfertőzte a fiam intelligenciáját ezzel a tudással. Just like some years ago we had to sneak into Hungary to give this information. Ugyanúgy, hogy néhány évvel ezelőtt még nekünk is úgy kellett besurrannunk Magyarországra, hogy átadjuk ezt az információt. But now you can hear it in public, in the open. De most már ezt nyilvánosan, nyíltan lehet hallani. But the question is, what will we do? De a kérdés továbbra is az, hogy mit fogunk csinálni. Now you can openly hear that you are not the body, you are pure spirit soul. Most már nyíltan lehet hallani azt, hogy ti nem ez a test vagytok, ti lélek vagytok. Now you can openly hear that matter will not satisfy you. Most már nyíltan hallhattok arról, hogy az anyag az nem fog titeket elégedetté tenni. Now you can openly hear about the cycle of repeated birth and death and the laws of karma. Most már nyíltan lehet hallani a születés és halál ismétlődő körforgásáról és a karma törvényéről. So therefore the question is, what will be done about this? És akkor ott van a kérdés, hogy de mit teszünk ez ügyben? Shall we repeat the same mistakes of the previous generations? Megismételjük-e az előző generációk hibáit? Don't think too much about these things. Ne gondoljatok túl sokat ezekről a dolgokról. And life is short. Just try to enjoy your senses as best as you can. Az élet rövid, próbálj csak élvezni az érzékeidet, ahogy csak tudod. Make good money, have a nice house. Keres sok pénzt, építs szép házat, Everything will be all right. és minden rendben lesz. No, the intelligent person cannot live like this. Nem, egy intelligens ember nem élhet így. The intelligent person demands to know what is the nature of the self.
Az intelligens ember azt tudni akarja, hogy mi az önvalónak a természete. There is no scientific proof that your self is material. Nincsen tudományos bizonyíték arra, hogy a ti önvalótok az anyagi lenne. All the chemicals in your body, they're worth less than $10. A testetekben lévő összes molekula az kevesebbet ér, mint $10. Is that the secret of your existence? Ez lenne a létetek titka? Is that the real you? Ez lenne valódi önmagatok? A bunch of chemicals that's worth less than $10? Egy halom molekula, amely kevesebbet ér, mint $10. No, you understand. I'm a conscious person. Nem, megértjük, hogy mi tudatos személyek I vagyunk. have consciousness. Van tudatunk. I'm not the same as this microphone or this chair. Nem vagyok ugyanaz, mint ez a mikrofon vagy ez a szék. I have conscious awareness. Van tudatosságom. Now, go to your scientists and ask them to explain consciousness to you. És akkor most menjetek oda a tudósaitokhoz, és kérjétek meg őket, hogy magyarázza el nektek, hogy mi ez a tudat. An honest scientist will tell you, we cannot explain what is consciousness. És egy becsületes tudós azt fogja nektek válaszolni, hogy nem tudjuk megmagyarázni, hogy mi a tudat. The dishonest scientist will tell you, for sure consciousness is matter and we'll show you in the future. A becstelen tudós azonban azt mondja nektek, hogy biztosak vagyunk benne, hogy a tudat az anyag, és a jövőben ezt be is fogjuk bizonyítani. If you own a shop and I come and I want to buy something and then I say, I'll give you a check and I'll date the check 10 years from now, will you accept it? Ha mondjuk te egy bolt tulajdonos vagy, és bejön valaki, aki vásárolni akar, és azt mondja neked, hogy kiállítok számodra egy csekket, de mához 10 évre írom rá a dátumot. Tehát a dátum az mához 10 évre lesz, akkor el fogod fogadni? Of course not. Természetesen nem. So anytime someone tells you that consciousness is material and that the self is material, you demand the proof right now. Hogyha bárki is azt mondja nektek, hogy a tudat az anyagi, akkor mondjátok neki, hogy erre most azonnal szeretném látni a bizonyítékot. I'll tell you what's going on. Én elmondom nektek, hogy mi folyik itt. There is not one scientific instrument that can directly detect the presence of consciousness. Egyetlen olyan tudományos eszköz sem létezik, amely ki tudná mutatni a tudatnak a létezését. Consciousness cannot be understood materially. A tudatot azt nem lehet megérteni anyagi eszközökkel. And that helps you to understand that the spirit self cannot be understood materially. És ez segít megérteni azt is, hogy a lelki önvalót azt szintén nem lehet megérteni anyagi eszközökkel. The Vedic knowledge informs you that consciousness is the energy of the soul. A védikus tudás az beszámol arról, hogy a tudat az a léleknek az energiája. Once you understand that you are not matter, that you are spiritual, then you will hanker to learn spiritual techniques for satisfying yourself and others. Amint megérted azt, hogy te nem anyag vagy, hanem lélek, akkor vágyni fogsz arra, hogy megtanulj olyan lelki technikákat, amellyel elégedettet tudod tenni saját magadat és másokat is. Then there can be genuine freedom and genuine pleasure. És akkor elérhetjük majd a valódi szabadságot és a valódi boldogságot. So let's go to the deepest level of how to cope with stress. Úgyhogy most menjünk el a legmélyebb szintjére annak, hogy hogyan lehet megbirkózni a stresszel. The ancient Vedic knowledge of India teaches us that if we do not use time properly, then automatically the laws of nature fill our consciousness with anxiety. India ősi védikus tudása azt tanítja nekünk, hogy ha az időt nem megfelelően használjuk, akkor a természet törvényei azok mindenképpen arra késztetnek bennünket, hogy állandóan aggódjunk. In illusion, we think time belongs to us and we can do what we like with it. Az illúzió hatása alatt azt gondoljuk, hogy az idő az a miénk, és azt csinálunk vele, amit akarunk. But actually time is a resource, and if we waste it, there's a reaction. Az idő azonban egy erőforrás, és hogyha ezt elfecséreljük, akkor annak van visszahatása. Time is given to you as a resource for you to become enlightened. Az időt azt erőforrásként kapjuk, mégpedig azért, hogy megvilágosodjunk általa. In other words, you get a certain amount of time in your life which allows you to try to get genuine knowledge of the self. Más szóval egy meghatározott időt kapunk az életben, és ezt arra kell használnunk, hogy megvalósítsuk az önvalóról szóló valódi tudást. But as we saw in the pantomime before I was speaking, people use time for everything except understanding knowledge of the self. De
De ahogy a előadásom előtti pantomimban is láttuk, az emberek az időt azt mindenféle másra használják, csak nem arra, hogy megértsék az önvalóról szóló igazi tudást. When you misuse time, then the laws of nature fill your consciousness with anxiety and stress. Hogyha tévesen vagy rosszul használjuk az időt, akkor a természet törvényei azok megtöltik a tudatunkat mindenféle aggodalommal és stresszel. And you can't understand how to get rid of it. És nem tudjuk felfogni, hogy tudnánk ettől megszabadulni. So many people cannot live without intoxication. Olyan sok ember van, aki képtelen élni kábítószerek nélkül. Because the stress and anxiety of life is so great. Mert az életben a stressz és az aggodalom az olyan nagy. Not only do you make the mistake in this life, but then you repeat it in the next life, and the next life, and the next life. Nem csak ebben az életben követjük el a hibát, hanem aztán megismételjük azt a következő életünkben, aztán az azt követőben is, és az azt követőben is. And you've repeated the mistake in so many previous lives. És ezt a hibát már elkövettük annyi előző életünkben is. Not simply as a human being, but as an animal, as a plant, as a tree. Nem csak emberi lényként, hanem állatként, növényként, faként is. And it's not automatic that you'll get a human form of life in your next birth. És nem automatikus, hogy következő születésünkben megint emberi létformába kerülünk. If you live this life as a human being with animal consciousness, then nature will give you an animal body in your next life. Hogyha ebben az emberi életünkben állati tudatban éltünk, akkor a természet az következő életünkben egy állati testet fog nekünk adni. When I tell this to people, many of them say, "Oh, so what? What does it matter? If we are an animal the next life, what is no problem?" Hogyha ezt mondom embereknek, akkor sokan úgy reagálnak, hogy jó, és akkor mi baj van? Hát, hogyha állat leszek következő életemben, kit érdekel? It probably would be nice to be a bird or a snake. Biztos, hogy szép dolog, vagy jó dolog lehet madárnak, vagy kígyónak lenni. Hopefully you don't think like that. De remélem, hogy ti nem így gondolkoztok. Because to become an animal and lose the valuable gift of human consciousness is the greatest disaster. Mert hogyha az ember állat lesz, és elveszíti az emberi tudatnak az ajándékát, akkor az a legnagyobb katasztrófa. So this is how the laws of nature work. És így működnek a természet törvényei. Human life is a very serious responsibility. Az emberi élet az egy nagyon komoly felelősség. You must complete the mission of having a human body by understanding spiritual knowledge. Be kell teljesítenünk annak a küldetését, hogy emberi testtel rendelkezünk, úgyhogy lelki tudásra törekszünk. Now it's nice to have some religious sentiment. Nagyon szép, hogy az emberben vannak vallási érzelmek. It is nice to believe in God. Nagyon szép, hogy az ember hisz Istenben. But that is only the beginning. De ez csak a kezdet. You have to go beyond sentiment and actually get knowledge of who you are. Felül kell emelkednünk az érzelmeken, és tudást kell szereznünk arról, hogy ténylegesen kik vagyunk. Are you the body? Are you the mind? What are you? A test vagytok? Az elme vagytok? Kik vagytok? And once you understand what you are, you have to understand what you're part of. És amint megérted, hogy ki vagy, akkor utána meg kell értened azt is, hogy minek a része vagy. So it's just the beginning of spiritual knowledge to understand your spiritual or non-material identity. Tehát a lelki tudásnak az még csak a kezdete, hogy megértjük, hogy nem anyagi létünk van, hanem lelki önvaló. Once you understand your spiritual identity, then the next step is to understand the supreme spiritual reality that you're part of. Miután az ember megértette a lelki önazonosságát, akkor a következő lépés az, hogy megérti azt a lelki lét, aminek ő a része. For example, your bodily identification is that you're a citizen of Hungary. Például a testi önazonosításunknak a része az, hogy azt gondoljuk magunkról, hogy mi Magyarország polgárai vagyunk. All of you will say, we are Hungarians. Mindannyian azt mondjátok, hogy magyarok vagyunk. But that's just a label on your clothes. De ez csak egy címke a ruhátokon. It doesn't refer to your real identity. Ez nem a valódi önazonosságotokra vonatkozik. The soul is neither Hungarian or American or from New Zealand or whatever. A lélek az se nem magyar, se nem amerikai, se nem új-zélandi, se nem semmi ilyesféle. So just like you can say, I am Hungarian, so I am part of the Hungarian nation, similarly you should say that you are spirit soul, part of the supreme soul. És ugyanúgy, hogy azt mondjuk, hogy mi magyarok vagyunk, és része vagyunk a magyar nemzetnek, ugyanúgy azt kellene mondanunk, hogy mi lelki lények vagyunk, és része vagyunk a legfelsőbb léleknek.
So beyond religious sentiment, the highest spiritual knowledge is to understand the relationship between the individual soul and the Supreme Soul, Krishna. És a lelki tudásnak a legmagasabb szintje az, hogyha az ember megérti, hogy ő egy lelki lény, és megérti, hogy mi a kapcsolata ő közötte és a legfelsőbb lélek Krishna között. Once you have that understanding and learn to act as spirit soul, then you can become free from the laws of nature. Amint ezt megértjük és megtanulunk lélekként cselekedni, akkor felszabadulunk a természet törvényei alól. The laws of material nature are ruining your happiness. Az anyagi természet törvényei azok elpusztítják a boldogságunkat. Because time spoils everything. Mert az idő az mindent tönkretesz. You must become old. Az embernek öregnek kell, kell válnia. All your experiences must become stale. Minden élményünk, minden tapasztalatunk az így megkeseredik. This is the effect of the laws of nature. Ez a természet törvényeinek a hatása. And then everything you do has a reaction. És aztán minden tettünknek van valami visszahatása. No one has an innocent childhood. Senkinek nincs ártatlan gyermekkora. Sometimes you may wonder, why do disasters happen to little children? Néha az ember így elgondolkozik azon, hogy miért történnek katasztrófák kisgyerekekkel. Recently in New Zealand there was a 3-year-old boy who had bone marrow cancer. Nemrégiben Új-Zélandban volt egy 3 éves kisfiú, akinek csontvelő rákja volt. And he was the first patient in the country to get a bone marrow transplant operation. És ő volt az első beteg az országban, aki csontvelő átültetésen ment keresztül. Still, he died at the age of 3. De mégis meghalt 3 éves korában. But although he was just a 3-year-old boy, he kept telling his mother, it's not fair that in other words, that I'm 3 years old and suffering so much. De még akkor is, hogyha csak 3 éves volt, mindig mondta az édesanyánk, hogy ez nem igazság. Más szóval azt próbálta mondani, hogy nem igazság, hogy ő 3 éves, és mégis ennyit kell szenvednie. And the mother said she didn't know what to tell the boy. És akkor az anya azt mondta, hogy nem tudta, hogy mit válaszoljon a kisfiának. She was simply happy when he died because she felt at least he's out of suffering now. És örült, amikor meghalt, mert azt mondta, hogy legalább most már többet nem kell szenvednie. So she buried him in a yellow casket along with his favorite dinosaur toy. És akkor egy sárga, ilyen kis koporsóba temette el a kedvenc dinoszaurusz játékaival. This is irresponsible parenthood. Ez egy ilyen felelőtlen szülőség. If you're going to be a mother or father, you must have the knowledge to teach your children so they can conquer the cycle of repeated birth and death. Hogyha az ember szülővé, apává vagy anyává válik, akkor rendelkeznie kell azzal a tudással, hogy elmondhassa a gyerekének azt, hogy hogyan kell kikerülni az ismétlődő születés és halál körforgásából. This is real human culture, real civilization. Ez a valódi emberi kultúra, ez az igazi emberi civilizáció. The Vedic knowledge of India teaches you, don't be a mother, don't be a father, don't be a teacher unless you have the knowledge to teach your dependent for how to avoid repeated birth and death. A ősi védikus szentírások azok azt tanítják, hogy az emberből ne legyen apa, ne legyen anyja vagy tanár, hogyha nem rendelkezik azzal a tudással, hogy megtaníthassa az alárendeltjeinek azt, hogy hogyan kell kikerülni az ismétlődő születés és halál körforgásából. For mothers and fathers, this is real birth control. Az apák és anyák számára ez az igazi születésszabályozás. If I cannot raise a child to become enlightened, then I won't have children. Hogyha nem tudok fölnevelni egy gyereket úgy, hogy az megvilágosodásra tegyen szert, akkor inkább ne legyenek gyerekeim. That is the best kind of birth control. Ez a legjobb fajta születésszabályozás. Why should I bring a child into this world just to add to the ignorance that's already here? Miért hozzak be egy gyereket ebbe a világba, csak azért, hogy hozzáadjak a már úgyis létező hatalmas tudatlansághoz valamit? So this 3-year-old boy, he was always saying, it's not fair, it's not fair. És ez a kis 3 éves kisfiú mindig mondta, hogy ez nem igazság, ez nem igazság. And his mother didn't know what to say. És az anyja pedig nem tudott neki válaszolni. She should have known that there's no innocent childhood. Tudnia kellett volna, hogy nem létezik olyan dolog, hogy ártatlan gyermekkor. According to our activities in the past life, we'll experience reactions in this present life.
A múltbeli tetteinknek megfelelően fogunk tapasztalni visszahatásokat ebben a jelenlegi életünkben. So, if you've done very bad activities in your past life, then you experience bad results in this life, even at such a young age of 3. És hogyha az ember rossz tetteket követett el előző életében, akkor rossz visszahatásokat fog tapasztalni a jelenlegi életében, még akkor is, hogyha csak 3 éves. The laws of nature are completely fair. A természet törvényei azok teljesen igazságosak. So if we want to actually benefit people, we should try to give them this knowledge of Krishna consciousness. Hogyha valóban az embereknek a hasznát vagy a javát akarjuk, akkor át kell nekünk adni ennek a Krishna tudatnak a tudását. Then they'll know how to act in such a way that future suffering is avoided. És akkor ők tudni fogják, hogy hogyan cselekedjenek oly módon, hogy elkerülhessék a jövőbeni szenvedéseket. But more importantly, they'll know how to enjoy, how to have pleasure. Sőt, ennél még fontosabb az, hogy nem csak ezt tudják majd, hanem az is, hogy hogy kell élvezni, hogy kell igazi boldogságot szerezni. The real pleasure is not of the material body and the material mind. A valódi boldogság az nem az anyagi testből vagy az anyagi elméből származik. The real pleasure is of the spirit soul. A valódi élvezet az a lélekből származik. So if you pride yourself on being a pleasure lover, then you must become Krishna conscious. És hogyha azzal büszkélkedsz, hogy te az élvezetek kedvelője vagy, akkor Krishna tudatossá kell válnod. Because real pleasure doesn't have an end. Mert az igazi boldogságnak nincsen vége. That means it's spiritual pleasure. Ez azt jelenti, hogy ez lelki boldogság. Real yoga doesn't simply teach you how to lose weight or make your body fit. Valódi jóga az nem csupán azt tanítja meg, hogy hogyan fogyjál le, vagy hogyan tedd egészségesé a testedet. Real yoga teaches you how to connect with the ultimate spiritual pleasure. A valódi jóga az arra tanít meg, hogy hogyan kapcsolódj össze a élvezetnek a lelki forrásával. The ultimate spiritual pleasure is connecting with Krishna, the supreme source of all pleasure. És a legvégső lelki élvezet az az, hogyha összekapcsolódunk Krishnával, minden élvezetnek a forrásával. Knowledge of Krishna is the greatest gift to give to humanity. A Krishnáról szóló tudás az a legnagyobb ajándék, amit átadhatunk az emberiségnek. Then there is real freedom. És akkor van valódi szabadság. Then there is real happiness. Akkor van valódi boldogság. So if you have any questions, we can answer them. Hogyha vannak kérdéseitek, akkor válaszolni fogunk rájuk. So you mentioned that everyone should attain this level of consciousness, and if everyone attains this level, then how the material world will function if no one has material desires, no one else will function. Don't worry, there'll always be enough persons who want to stay in ignorance. Ne aggódj, mindig lesznek elegen, akik tudatlanságban akarnak majd maradni. But don't you be among them. De te ne tartozz közéjük. If just 10% of the population in Hungary takes to this spiritual knowledge, then the whole country can change. Hogyha Magyarország lakosságának csak 10%-a elfogadja ezt a lelki tudást, akkor az egész népesség akkor az egész ország megváltozhat. And we're not saying stop all activities, És mi nem mondjuk azt, hogy álljatok le minden tevékenység, stop all development. hagyjatok abba minden fejlődést. We are simply saying, put most of your efforts into what is most important. Hanem csak azt mondjuk, hogy az erőfeszítéseiteknek a legtöbbjét azt fektessétek abba, ami a legfontosabb. Isn't that fair? Ez nem teljesen igazságos? Other questions? Van más kérdés?
I'm me. Én vagyok. And I come from my mother and father. Anyától és apától származom. And I just want to enjoy my bodily senses. És csak élvezni akarom a testi érzékeimet. I don't want to think too much. Nem akarok túl sokat gondolkozni. I want some money, I want some good parties. Szeretnék pénzt, szeretnék jó bulikat. If you give me some fame, that's also good. És hogyha egy kis hírnevet is kapok, akkor annál jobb. And then I want to die a painless death. És szeretnék ilyen fájdalommentes halállal meghalni. And what happens after that? No, who cares? És mi történik a halál után? Kit érdekel? If there's a heaven, I'll probably go there because I think I'm a nice person. Ha létezik mennyország, akkor valószínűleg oda kerülök, mert jó ember vagyok. If not, well, I had some good times while I was living. Ha meg nem, hát akkor legalább élveztem azt, amíg itt éltem. Isn't that how most people think? Nem így gondolkozik a legtöbb ember? But how do you think? How do I think? Hogy én hogy gondolkozom? Would you like to think like I think? Szeretnél úgy gondolkozni, hogy én gondolkozom? Yes? Okay. When you take up the techniques of Krishna consciousness, especially chanting the Hare Krishna mantra, Amikor elkezded gyakorolni a Krishna tudatnak a technikáit, különösen a Hare Krishna mantrának az éneklését, the first thing you experience is that your material desires decrease. az első dolog, amit tapasztalni fogsz, az az, hogy az anyagi vágyaid azok csökkenni fognak. And naturally you get relief from that. És emiatt természetesen egy megkönnyebbülést Just tapasztalsz. like when you've had a fever and then you feel the fever go down. Ugyanúgy, mint ahogy mondjuk lázas voltál, és akkor érzed, hogy kezd lemenni a lázad. There's relief. Akkor megkönnyebbülsz. Fools try to enjoy fevers. Az ostobák, a bolondok, azok próbálják élvezni a lázat. Have you ever had a bad fever and still tried to enjoy your body? Volt már olyan, hogy ilyen nagyon cudarlázad volt, és mégis próbáltad élvezni a testedet? Huh? You don't have to answer. I remember when I was a little boy, whenever I used to like to have fevers. Emlékszem, hogy amikor kisfiú voltam, akkor én mindig szerettem lázas lenni. You know why? Tudod miért? I didn't have to go to school, Nem kellett iskolába menni, and my mother gave me ice cream. és anyukám jégkrémet adott. So I used to enjoy just having a hot burning tongue and then the cold ice cream going on it. És akkor nagyon élveztem, hogy itt van az égő nyelvem, és a hideg jégkrém az meg lemegy a torkomon. And my mother would take care of me all day. És az anyukám meg egész nap gondoskodott rólam. So I thought, this is great having a fever. És akkor gondoltam, nagyszerű, hogyha az ember lázas. No school, cold ice cream on a hot tongue, Nincs iskola, hideg fagyi a meleg nyelven. and mother taking care of me all day long. Anyukám egész nap rólam gondoskodik. Now of course, now I understand this was very stupid. Persze ma már értem, hogy ez nagy hülyeség volt. So when you become Krishna conscious, you feel that the materialistic fever goes down. Amikor Krishna tudatossá válsz, akkor így érzed, hogy ez az anyagi láz, ez lemegy. When that fever goes down, you can easily experience that you're not the body, you are spirit soul. És amikor ez a láz csökken, akkor könnyen megtapasztalhatod, hogy nem ez a test vagy, hanem lélek vagy. And then the next step is to understand that there is a supreme soul. A következő lépés pedig az, hogy megértjük, hogy van egy legfelsőbb lélek. And that pleasure comes from the supreme soul. És hogy ez az élvezet, ez a legfelsőbb lélektől származik. So Krishna consciousness is the art, science, and culture of getting pleasure from the supreme soul, Krishna. És ez a Krishna tudatnak a kultúrája, annak a művészete, kultúrája és tudománya, hogy hogyan nyerjünk legfelsőbbrendű élvezetet Krishnától. So that's what I think. Én ezt gondolom. And I hope that you'll think that way too. És remélem, hogy te is így fogsz majd gondolkozni. And what do you think, how many times you will have to give birth again? Maybe in my next birth I'll be Hungarian. Lehet, hogy következő születésemben majd magyar leszek. No, seriously. Komolyra fordítva a szót, You can take birth again just for the purpose of
teaching others Krishna consciousness, then that's not an ordinary birth. Az ember megszülethet csak azért is, hogy másoknak megtanítsa a Krishna tudatot, és akkor ez nem egy közönséges újjászületés. I'll tell you something interesting. Most mondok neked valami érdekeset. When I was a 5-year-old boy, I kept having strange dreams. Amikor 5 éves kisfiú voltam, akkor állandóan ilyen furcsa álmaim voltak. I was dreaming that I was going to some cities in Eastern Europe and that I would come through the air and land on the ground and the people would be so desperate for hearing something. Állandóan azt álmodtam, hogy Kelet-Európába utazom repülővel, és akkor így landolok a földön, és az emberek meg olyan kétségbe esetten próbálnak tőlem valami tudást hallani. I remember those dreams because I couldn't understand what they were referring to. Azért jegyeztem meg ezeket az álmokat, mert fogalmam sem volt róluk, hogy mit jelenthetnek. Never did I know that at the age of 28 I would be teaching this knowledge underground in East Germany, Poland, Czechoslovakia, Hungary. Fogalmam sem volt róla, hogy 28 éves koromban majd ezt a tudást így titokban fogom tanítani Csehszlovákiában, Magyarországon, Lengyelországban. So if I take birth again, I want it only to be for the purpose of teaching this knowledge. Hogyha valaha is újra meg kell születnem, akkor azt szeretném, hogy csak azért szülessek meg, hogy ezt a tudást taníthassam másoknak. I wouldn't want to waste any time trying to enjoy this temporary body. Nem szeretnék időt pazarolni, vagy fecsérelni arra, hogy megpróbáljam élvezni ezt az átmeneti testet. But then again, if Krishna desires, if the Supreme Consciousness desires, then at the time of death, the devotee of Krishna can go directly to the spiritual world. De hogyha Krishna, a legfelsőbb tudat úgy akarja, akkor Krishnának a baktája az elmehet a halál pillanatában, visszatérhet a lelki világba. The material world is for those with material bodies. Az anyagi világ azoknak való, akiknek anyagi testük van. Such persons are ruled by time and they're under the laws of nature. Az ilyen embereket az idő irányítja, és a természet törvényeinek a hatalma. So just like there's a world for people with material bodies, there's also a world for those who have their original spiritual body, the soul. És ugyanúgy, ahogy van egy világ azoknak, akik anyagi testtel rendelkeznek, van egy világ azok számára is, akik rendelkeznek az eredeti lelki testükkel. Whether I go to the spiritual world or I take birth again just to give people this Krishna conscious knowledge, it's the same thing. És az, hogy most visszamegyek ebbe a lelki világba, vagy pedig megszületek újra ebben az anyagi világban, de csak azért, hogy átadjam az embereknek ezt a Krishna tudatos tudást, az valójában ugyanaz a kettő. So that's what I think. Én ezt gondolom. Anything else? Valami más? Mi a fontosabb, az a lélek vagy az emberi tudat? Mert ugye a lelke az állatoknak is van, de emberi tudata csak az embernek. Ez, mi a fontosabb? A lélek vagy a tudat? Igen. So the question is, what is more important, the spirit soul or the consciousness? Because soul, the end was also consciousness, so No, every living entity has consciousness, but according to the type of body, the consciousness manifests. Nem, minden élőlénynek van tudata, csak az anyagi testétől függően nyilvánul meg ez a tudat benne. You're right to understand that all creatures have souls. Abban igazad van, hogy megérted, hogy minden teremtménynek van lelke. Therefore, I'm sure then you don't eat meat, És épp ezért biztos vagyok benne, hogy nem eszel húst. because you know that the animals have souls. Mert tudod, hogy az állatoknak is van lelke. And you don't want the karmic reaction from slaughtering animals and eating them. És nem akarod azokat a karmikus visszahatásokat, amik azért járnak, hogyha meggyilkolsz állatokat, és akkor megölöd, vagy megeszed őket. There are so many crazy wars because of reaction to animal slaughter. Azért van ennyi őrült háború, mert ez visszahatás azért a sok állatnak a lemészárlásáért. If your society slaughters animals, then the laws of nature arrange for the society to be slaughtered. Hogyha a társadalom az állatokat mészárol le, akkor a természet törvényei elrendezik, hogy ez a társadalom is le legyen mészárolva. Because yes, the animals have souls. Mert igen, az állatoknak is van lelkük. And
They have consciousness also because consciousness is the energy of the soul. És tudatuk is van, mert a tudat az a léleknek az energiája. But the animal body doesn't allow the full display of consciousness like the human body does. De az állati test az nem teszi lehetővé, hogy a tudat az teljes valójában megnyilvánuljon, nem úgy, mint az emberi létforma. Just like these lights, they can be covered by different degrees of thickness of something stopping the light. Mint ahogy ezek a lámpák is, ezeket is különböző vastagságú rétegek beboríthatják, ami megakadályozza azt, hogy a fény az kiáramoljon belül. The light is shining brightly, but something is covering the light. A fény az ragyog, de valami beborítja ezt a fényt. Therefore you don't see the full display of the light, És akkor ezért nem látod a fénynek a teljes megnyilvánulását, although it's there. ha bár ott van. So different material bodies allow different manifestations of consciousness. És ezért a különböző anyagi testek, azok a tudatnak a különböző megnyilvánulásait teszik lehetővé. The animal body does not allow the same manifestation of consciousness that the human body does. Az állati test az nem teszi lehetővé, hogy a tudat az olyan teljességében kibontakozzon, mint ahogy azt az emberi test lehetővé teszi. So human life means you have a great responsibility because of the fully developed state of consciousness. Az emberi élet az azt jelenti, hogy hogy nagy felelősséggel rendelkezel, mert az emberi tudatod az teljes valójában kibontakozott. What's the cause for us not being able to immediately realize the teachings of creation through the scriptures and come to kind of enhance this process? When you say it Hungarian. A kérdés az volt, hogy mi az oka annak, hogy nem tudjuk azonnal megvalósítani a védikus szentírásoknak a tanításait, és hogy hogyan lehet fölgyorsítani azt, hogy ezeket minél hamarabb megérthessük. The problem is that there is no real culture. A probléma az, hogy nincsen valódi kultúra. Real culture means that people receive the inspiration and impetus to understand who they are. Az igazi kultúra az azt jelenti, hogy az emberek lelkesek arra, inspiráltak arra, és késztetve vannak arra, hogy megértsék, hogy ők kicsodák. But this impetus is not coming from the family, it's not coming from the schools, it's not coming from society. De ez a késztetés, ez nem jön se a családtól, se az iskolától, se a társadalomtól. People are raised in ignorance Az embereket tudatlanságban nevelik föl. and told to be happy in that way. És akkor azt tanítják nekik, hogy legyenek így boldogok. What you don't know won't hurt you. Amiről nem tudsz, az nem fáj. That is the problem, the culture of ignorance. Ez a probléma, a tudatlanságnak a kultúrája. As long as the economy is good, then everything is fine. Amíg a gazdaság az jól működik, addig minden rendben That's van. what people think today. Általában ezt gondolják az emberek. The laws of nature will not allow these kind of cultures to last. A természet törvényei nem fogják lehetővé tenni, hogy az ilyenfajta kultúrák sokáig tartsanak. So there's a problem on the individual level and there's a problem on the social level. Tehát ott van a probléma az egyén szintjén, és ott van a probléma a társadalom szintjén. You have changed from socialism to some kind of capitalism, but the same problem is there. Szóval az államrendet ezt megváltoztattátok szocializmusról valami fajta kapitalizmusra, de ugyanazok a problémák továbbra is ott vannak. Identification with the body as the self. Azonosítjuk magunkat a testünkkel, mint a saját önvalónkkal. And ignorance of our non-spiritual identity. És tudatlanságban vagyunk a lelki önazonosságunkat illetően. And ignorance of the supreme spirit soul. És tudatlanságban vagyunk a legfelsőbb lélekről is. I can go all night, but I know that you all have a schedule to keep. Tudnám egész este is így folytatni, de tudom, hogy mindenkinek van egy napi rendje, amihez tartania kell magát. For me, it's such a pleasure to be able to speak like this in the open. Számomra ez akkora örömet jelent, hogy így nyíltan tudok beszélni ezekről a dolgokról. When I first came to Hungary this time, 3 days ago, it was very special for me.
Amikor 3 nappal ezelőtt megérkeztem Magyarországra, az nagyon különleges érzés volt. I was still looking around to see if someone was following me. Mindig körbenéztem magam körül, hogy nem követte valaki. Every time I would see a police car, I would... Amint megpillantottam egy rendőrautót, így összerezem. Now I'm starting to relax. De most már kezdek lazítani. So I'm very happy to be able to share this knowledge with you in public. Nagyon örülök, hogy megosztottam veletek ezt a tudást itt nyilvánosan. And in the past 10 years, our Krishna consciousness mission in Hungary has grown so extraordinarily. Az elmúlt 10 évben a Krishna tudatos missziók olyan nagyon nagy mértékben növekedett Magyarországon. There are hundreds of practitioners of Krishna consciousness everywhere. Mindenütt több 100 Krishna tudatos gyakorló van. So this is all very wonderful for me to see. És ez számomra nagyon csodálatos, hogy ezt láthatom. So I will never forget the experience of speaking to 500 of you all. És soha nem fogom elfelejteni azt az élményt, hogy 500-atok előtt beszélhettem. Well, thank you very much for coming tonight. Nagyon köszönöm, hogy eljöttetek meg. Köszönjük szépen Maharajnak az előadást, és nagyon szépen köszönjük mindannyiótoknak, hogy eljöttetek, meghallgattátok a programot, részt vettetek a beszélgetésben, és búcsúzóul annyit szeretnék mondani, hogy kint a folyosókon elfogyaszthatjátok azokat az ételeket, amiket hoztunk, hogy kultúrának ezt az arculatát is megismerhessétek. Másrészt, ha valaki szeretné, hogy a hasonló jellegű programokról értesítsük, ott fel tudjátok írni a neveteket, címeteket, és akkor küldünk egy levelet, amikor hasonló fesztiválok, programok vannak. És az asztalokon található könyveket Srila Prabhupádtól, illetve láthattok ott egy újságot is, fiatalos hangvételű újság, az a címe, hogy Ki vagyok, azt el lehet vinni díjmentesen, a könyvekért pedig az asztalnál megmondják, hogy milyen adományokat szoktak adni. Még egyszer nagyon szépen köszönjük mindenkinek, hogy eljöttetek, és reméljük, hogy hamarosan találkozunk. Köszönjük szépen, hamarosan!